A többiért fizetni kell. Így elaludtatok. Párizsban, az Eiffel-torony fölött lesz. Nem megyünk el oda holnap? Nem, Miért nem? én hazamegyek, mert várhatatlanul picsálunk, ha nem elégítem ki. És hogy akarom kielégíteni ezzel a cipővel? Azt higgye, hogy úszni. Vegye már fel, vegye. Na, maga nagyon gizda. Halljak meg, nagyon gizda. Megmondom neki, hogy úszni voltam. Tanítottam a gyerekeket úszni. Mellúszák, gyorsúszák, villagóúszák. Mondom, hogy úszómester vagyok. Picit húzzal eljebb, Ja, segítek. jó, de várj, komolyan meg kell tűrni az orromet. Az lehet. Nagy hasamban. Nem én vagyok az asszonynak terhes, hogy mondta, hogy Teherbe rakta? kívánja a parkamat. 7 hónapos korában mondta, hogy így altossam el a tejpeltúron külé tegyen, már oda tettem. Ja, ez a csendes bolygó. Hát tudok olvasni, köszönöm. De ez angolul amúgy nem magyar. Én sem tudom angolul, csak most tanulom. Silent Planet. De mi? Dohányok, én dohányok. Bor folyott rá? A borból, a kozmosz. A kozmosz könyvek. Csendes bolygó. Jó, azt magának adtam piacon. Ezt meg majd holnap eladom a Kulik Gyula térre. Ott nagyon nagy baj. Adok majd 10 centet értem, mit szól? 10 cent, az nem kell, inkább ne adjon semmit. Főnök 10 cent, az tudja mi? Semmi. Nekem most már olyan... Nem kell. Ne sértsen meg, nekem dollárban van a pénzemnek. Azt mondják, hogy újra forgalomba hozzák a márkát. Ja. A márka? Az már nincsen, már régen. Hát azért hozzák forgalomba, marad. Visszahozzák, kéne venni, nem? A Discovery hajóra menjünk. Mert uram, a márka már tudja, mit van nekünk. Én akkor voltam Németországban. De most fogják visszahozni. De visszahozzák. Jó, persze. Kéne venni, nem? Uralom, az egész márkát.